Olyan komplex program a Magyar Falvak programja, mely minden vidéki fiatal számára válaszokat adhat az életkezdés és családalapítás során felmerülő kérdésekre. Hangzott el a kistelepülések polgármestereinek szóló tájékoztatón. Ribányi József, a megyei közgyűlés alelnöke azt mondta, itt nem csak infrastruktúrális fejlesztésekről kell beszélni, hanem közösségfejlesztésről is. Egy olyan rendszerben vagyunk, amit úgy hívnak, hogy Európai Unió, egészen más bérszint van nyugaton, és egészen más bérszint van itt Magyarországon. Ezek egy idő után, gondolom, a következő 10 évben mindenképpen konszolidálódni fog ez a bérszint különbség és bérszint feszültség. Viszont az, hogy az ember megtalálja az otthonát, a helyét, a családját, az mindenképpen az kell, hogy ezek a közösségek, amik a magyar falvakban jelenleg működnek, élnek több száz év óta, ezek továbbra is viruljanak, és a kormányzat ehhez teszi hozzá ezt a programot, amivel körülbelül 150 milliárd, ha jól emlékszem, ez az összeg, amivel próbál közösséget építeni, és próbál infrastruktúrát is fejleszteni, hogy a helyben maradás és a helyben boldogulás megoldódjon. Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, a Bonyhádi térség országgyűlési képviselője azt mondta, a völgység 58 településében a program elsősorban az úthálózatok fejlesztését segítheti majd. Az államtitkár kiemelte, a program hosszú távú és sokrétű, és így nagyban hozzájárulhat a vidéki demográfiai problémák megoldásán. Jelentős elmozdulás történt az 1.15-ös, 1.20-as számról 1.50 fölé emelkedett már ez a szám. Tehát, hogy hány gyereket vállal egy-egy házas már, viszont ezt 2-2 fölé kellene emelni ahhoz, hogy az adott korosztály reprodukálni tudja önmagát, tehát a csökkenés megálljon. A 2030-ig tartó program egyik legfontosabb célja, hogy növekedjen a népesség. A kormányzat szándéka szerint a családtámogatási programok segítik majd ezt a folyamatot.